Szabó Lőrinc, külön béke. Ha tudtam volna régen, amit ma már tudok, ha tudtam volna, hogy az élet milyen mocsok, nem fütyörésznék most az utcán ilyen vígan. Valószínűleg felkötöttem volna magam. Régen, mint az álmok tékozló más fiai, azt hittem, lehet a világon segíteni. Azt hittem, szép szó vagy erőszak ér valamit. És az élet, ha sokan akarjuk, megváltozik. Minden szörnyűbb, mint hittem akkor fiatalon. De hál' Istennek egyre csökken az undorom, egyre jobban bírom az évek fertelmeit, és az idő meg a közöny már fertőtlenít. Mert fájtlát sorra dobta minden egymás után. És 33 évem ma átlát minden szitán. Látom, sokkal több a mocsok, mint az ifjúkor sejteni bírta volna bennem valamikor. Látom, milyen rútul becsapják a baleket. És hogy a balek azért balek, mert más nem tehet. És hogy az ész az érdek rimája. És hogy magát sugaras hőssé a bitang is hogy költi át. És ha van is kézen közön elvész az ideál. Nem hozhat egyetértést, csak a halál. És mert mindez még csak nem is aljas, nem szomorú, és minden dolgok apja valóban a háború, úgy nézem elszánt nyugalommal az életet, mint reménytelen lepratábort, vagy harcteret. Ha egyszerre tudok meg mindent, hogy itt mi van, egész biztosan felkötöttem volna magam. De valamit a sors úgy látszik, akart velem. Megmutatott mindent, de lassan, türelmesen. Külön békét ezért kötöttem a semmivel. Ezért van, hogy csinálom, amit csinálni kell. Ezért becsülök úgy egy-egy jó pillanatot. Ezért van, hogy a háborúban verset írok, és a leprások közt fütyörészek és nevetek. És egyre jobban kezdem szeretni a gyerekeket.